Vendégem Makai Gábor, klinikai szakpszichológus. Szervusz, köszöntelek a műsorban. Szervusz, sziasztok. A témán pedig gyakorlatilag nem más, mint hát a balhé a dugóban. Ugye nyilvánvalóan mindenki találkozott már azzal, hogy autóba ül, stresszes lesz, átkiabál, nem kiabál. De kezdjük rögtön az elején. Szerinted azáltal, hogy valaki vezet, már rögtön a tűrőképessége az a felsőbb szintekre hág? Oké, érdemes hangsúlyozni, hogy azt gondolom, hogy amennyi feltűnően jó autóvezető van, ugyanannyi rossz autóvezető is van. Tehát, hogy azt gondolom, hogy ebben egy ilyen egál van, csak akkor sokkal inkább feltűnik számunkra az, hogyha valaki őrült módon vezet az utakon. Az biztos, hogyha beülünk az autóba, akkor személytelenné válunk. Ez azt jelenti, hogy nincs tétje ott a dolognak. Tehát, hogy azért válunk személytelenné, mert hogy beülök oda, és mondjuk valakit letolok az autópályán, akkor maximum annyi van, hogy átnéz és elküld valamerre engem, de hogy ebben én nem szégyenülök meg. Az esetek többségében pedig az emberek azonosulnak az autómárkával. Tehát, hogy az vehető észre, hogy akinek nagy kocsia van, annak nagy egója van az utakon, tehát hogy valahogy feljogosítva érzi magát, hogy ő letolja a másikat, tehát azt mondja, hogy nekem jogom van, külön vagyok, mint a másik, és ebben a helyzetben már megjelenik az agresszió. De hogy lássuk azt, és látni kell, hogy ez valami fajta kompenzálás, azaz, hogy egy önértékelési restaurálás jelenik meg, hiszen ha kiszáll az autóból, az ő egója összetörpül. Tehát magyarul az autó ebben az esetben egy eszköz ahhoz, hogy ő megélje magát erősnek, nagynak, és akár mondjuk fenyegetőnek, agresszívnak. Uh-huh. Te most ugye hoztál egy példát. Én mondok egy másikat, tehát hogy tételezzük fel, mondjuk valaki konkrétan dugóban ül, nem halad a sor. Miért van az, hogy az emberben felmegy a pumpa? Ez egyértelmű, hogy frusztrációhoz vezet az, hogy én bennem az van, hogy szeretnék haladni, szeretnék minél gyorsabban eljutni A pontból B pontba. Ez a magyarok közlekedési szokásának az egyik ilyen fő pontja, vezérfonala, hogy szeretnénk rövidíteni a menetidőt. Tehát mondjuk egy óra alatt érek oda A pontból B pontba, de én nem a felére szeretném csökkenteni, hanem a negyedére. Tehát hogyha engem valaki gátol az utakon azért, mert hogy felbontás van, azért, mert hogy valaki bénázik előttem, az bennem egy frusztrációt kelt. Uh-huh. Mindenkiben egyébként. Tehát, hogy egyébként, bocsánat, még egy gondolat, hogy a frusztráció pedig agresszióhoz is tud vezetni. Tehát, hogy minél erőteljesebb bennem a frusztráció, annál inkább leszek ingerültebb én is az utakon. Tehát, hogy jól veszem ki a szavaiból, még hogyha én konkrétan látom is, hogy egy rossz lámpa miatt haladunk lassan, akkor is hajlamos vagyok az előttem vagy a mellettem lévőt okolni emiatt. Hát igen, általában nem magunkat okoljuk, hanem pásztázom a környezetemet, és mindenki hülye, csak én nem. Igen. Hogyan tudjuk kezelni ezeket a dükkitöréseket? Esetleg egyébként a sajátunkat, oké, esetleg beteszünk egy zenét, adott esetben elszívunk ezt a cigarettát, bár ez nem egy javalló dolog. Mások dükkitöréseivel tudunk-e foglalkozni, ezek ellen? Én azt gondolom, hogy érdemes elkerülni ezeket a helyzeteket magyarul, hogy nem belemenni és nem konfrontálódni az ilyen típusú emberekkel. Ez annyit jelent, hogy akkor van egyébként a baj vagy a baleset, amikor mondjuk egy szabályosan közlekedő valaki, autóvezető, meg akarja torolni a szabálytalanul közlekedő valakit. Tehát, hogy én felveszem vele a versenyt, elkezdek vele rivalizálni, tehát a baj akkor van, hogyha én az önértékelésemben sérülök, hogy ez a barom miért tol le engem, én ezt nem hagyom, és akkor elkezdek vele versenyezni, hát ilyenkor van a baleset. Tehát azt gondolom, hogy akkor járunk jól, még hogyha sokan ezzel nem értenek most egyet, hogy hagyni, elengedni azt, aki nem tudom, előzni akar a leállósávba, vagy éppen le akar engem tolni. Tehát, hogy nem kell megélnem azt, hogy én egy kicsi vagyok azért, mert hogy letol engem a XY márkájú autóval. És mit gondolsz egyébként, hogy mostanában több az ilyesfajta dolgokból kialakuló baleset? Azt hiszem, hogy nem. Tehát, hogy leginkább a média azt erősíti fel, ami baleset, ami tragédia, stb. Mindig is voltak tragédiák, mindig is vannak, bár ugye minél több az autó az utakon, annál nagyobb a valószínűsége annak, hogy valaki agresszívan vezet, de hogy igazából nem gondolom, hogy sokkal nagyobb arányban lenne több baleset, mint korábban.
Uh-huh. Bár már pár szóval említetted azt, hogy mit tanácsolsz, de akkor fussunk neki még egyszer, mondja pár tippet, trükköt, hogyha valaki úgy érzi, hogy már egyszerűen nem bírja és felmegy benne a pumpa, akkor mit javasolsz neki? Tegyen be esetleg egy zenét, próbáljon másra gondolni. Hát mindenki el tudja dönteni, hogy mi az, ami ő benne tudja csökkenteni a frusztrációt. Tehát most amiket mondtál, lehetne sorolni még több ilyen példát. Tehát hogy amit mondtál valóban, ha valaki dohányos, valóban a dohányzás tudja valamilyen mértékben ott a frusztrációt csökkenteni. Tehát hogy mindenki találja meg azt a megoldásmódot, ami számára tudja oldani a benne keletkező feszültséget, és hogy tudatosan kell kezelni ezt a helyzetet, azaz nem belemenni ebbe a rivalizálásba, azt gondolom akkor járunk el jól. Gábor, köszönöm szépen! Köszönöm!